Gépem most már napi szinten mondja fel a szolgálatot. Ma már a számítógépek sem olyanok, mint régen. Ma is 5 tiketet nyitottam az IT felé. Lezárni, azt egyet sem sikerült. Jani, gyere, meeting! Eltelt már 10 faszom év, és még mindig hitelből isszuk a sört. És már van nincs is bezárt. Régen minden jobb volt. Például azok a havas telek. Én nem értem ezeket a mai fiatalokat. Mindig home office-ban akarnak dolgozni. Én örültem, ha dolgozhattam egyáltalán, és legalább nem lógott a család a nyakamon. Bővül a cég. Megnyitjuk az új irodát. Új padrós szőnyeg lesz. Ezen is járkálhatunk Lábújhegyen. Be se jöttem, és már 3 meeting meghívó vár. Mikor fogunk így dolgozni? Jani, már megint nem megy a rendszer. Te voltál? Gyere, gyere. Hát, még egy közbeszerzés, amit nem mi éltünk. Több már idén nem lesz, mert ez a piac, ez nem piac. Itt csak az nyer, aki jó fekszik. Az meg nem én vagyok. A mögöttünk lévő sok évben annyi teát megkóstoltunk már, hogy egyre kevesebb tea lesz, amit most már meg tudunk kóstolni. De majd a fiatalok. És én még azt hittem, hogy térképészetről fogok itt tanulni, nem csak a teákról. It's 20 years of teaching English. Nobody speaks it. Azt a kevés kis szabadságomat is hivatalokra és orvosokra költöm. Hiába drágám, ha az ember egyszer megöregszik. Hol megfagyunk, hol megsülünk ebben az irodában. A paradicsom és a paprika pezzeg jól érzi magát. Mióta eljöttem az Infoterrától, semmi sem a régi.